Na. Ezért rossz a kápszer, értem? Ne kápszizzatok, gyerekek. Ez itt a kertító. Az Elek most megfürdik benne. Hát nem állítom, hogy meleg. Na menjél bele, na. Várjál, én nem tudom, hogy beázik-e. Nem baj, ha beázik. Menjél már bele, mert hosszú lesz a videó, nem nézi meg senki. Csobb. Mondom, csobb. Ennyire nem vagyok őrült. Feküdjél föl rá. Szegény hal. Halra ne lépjél. Pluty, pluty. Na, terüljé. Ágy. Baszki, ez hideg. Január van. Persze, hogy hideg. Jó lesz. Összeszedtem az összes algát. Kesztyű még nem ártott volna. Hűha. Hideg? Nem. Nagyon meleg. Különösen a kezemnek. Különösen a kezemnek. De kényelmesnek, nagyon kényelmes. El tudnék aludni. Akkor szia. Csinálj egy Akarsz bejönni? Csinálj. Csipogó vízbe vagy? Hallod? Csinálsz